szasztok. Ez a 3 ujjam. Jól látjátok, de itt mint 5 levél. Na, akkor oda megyek, ha nem jössz. Ja, oda megyek. Oké. Akkor leteszem a földre. Szar a potentja. MGP, ott van. Kicsit szétszakadt. Kormány végdugó, az már benn van a faszba. Ott mutatom. Ott valahol benne a kormányban. Itt meg egy mod. Érthetetlen okokból. És lecseréltem. És MGP matrica. Mod gear. Figyelmeztetés. Na. Előre is. Na és a Nitro kormány, End of Days kormány. Ez a legjobb a kicsikében. Mondjuk, ja. Na, szoknyás, zöld színű bilincs. Egyébként a kormány még fekete, ha látjátok, de lehet, hogy nem. Zöld szoknyás bilincs. Furcsa okokból ilyet kaptam, pedig nem ilyet mutatnak a rollers.hu-n. Ja, hát akkor én láttam. Ki tudja, akkor fogalmam nincs semmilyen, de tuti, hogy szar, mert megakad a kormány valahol. Meg van húzva rendesen, fejcsapágy, kormánycsapágy, nem tudom mi a fasz van, mozog a kormány is, meg van maxra húzva. Ja, hát igen. Ha tudjátok, akkor szóljátok, mert szét fogok esni. Kommentbe írjátok. Ja, 3D-s MGP matrica. Ide forgasd. Oké. Ja, ott van, zöld szemei vannak. Nekem piros. Mi a fasz van ennyi levél? Ez mi? Fúj. Ez nem tetszik. Na, tiszta kula lett a kezem. Fordítsd meg a kormányt. Na. Így már jobb. Na, bazd meg. Azt hiszem fú, bazd meg, belepegbe. Fú, bazd meg. Ebbe gáz lesz. Na, VX2-es Billy. Ilyen fos festékkel, egyébként fekete, ha nem látjátok. Ilyen lyukak kijönnek ki belőle. Lyukak. Domborulat. Látjátok, milyen jó technikai nyelven van. És PEG, oxeló. Dick. Kicsit rózsás már belül. Sokat volt használva. Na, és itt van a lelke a rollernak, a lap. Igen. Ja, egyébként bocsánat, műanyag zöld VX2-es kerék. Igen. Hátul. Hátul, elől is szarcsapádja. Logikus. Ja, logikus. Hogy általában minden rollerbe szól egyik csapágy. Aki nem, az ne vegye magára. Na, VX2-es, vagyis VX1-es angol lap. Angliában ilyet gyártanak, ilyen fordítsd már meg. Teljesen faszát. Lap. Ennyi. Lap, le van csúszva. Fasz. Na. Tiszta sár, mert reggel kim voltam új Szegeden, a grip tape. Grip tape tiszta sár, látjátok? Ez egyébként zöld a grip tape. Vagyis a betűk. Betűk a zöld, de már fekete szinte. Annyi. Na. Én meg le van szakadva. Itt kapok egy másikat, vagyis veszek. Én meg így veszek teget is. Oké, hagyjuk. De majd máskor rátérünk. Szar VX2-es fék, majd erre veszek egy másikat, és hogy a faszomba lett sáros. Gumiba elmondom. Ott bent. És VX2-es kerék. Tudjátok, zöld. Na és a patent. Szerintem jobb, mint a Bencé. Ez hangosabb a tiéd. Na, hagyjuk. Csá!